Szia! Hello! Nem ismerik egymást, csak megláttalak, ahogy így jössz. Igen? És így megtetszett a kisugárzásod, meg Oh. de gondoltam beállnék az ilyen nagy ernyőd alá. Ja, amúgy Bálint vagyok, szia! Szia, Anna! Sietsz valamerre? Könyvet átvenni. Ah, csak azért, mert szeretnék megismerni. Ilyen könyv. Engem egy kicsit, nem akarok ide nyaralni. Ja, Anna, ugye? Igen. Na, és milyen Bálint. könyv? Bálint. Na, Mozgóképművészeti. mozgóképművészeti. Igen. Vállalatok egy kicsit ide? Nem zavar? Persze, Hogy ilyen nyugodtan. nagy ez a sernyőd amúgy? Nem tudom. Ez volt otthon, tehát ezt hoztam magam. Csak ezt felkaptad. Igen. Na, tök jó. Tehát mozgó... Milyen? Mozgókép. Mozgókép. Igen. Tehát akkor egy filmes... Igen. És csak így elsétáltál így mögöttem, hogy szembe jöttél, hogy hogy? Ja, egy szemből láttalak, és akkor kicsit így jöttem utánad. Hát amiket... Ez meglepett, mert néha nagyon izén tudok nézni, hogy Hát, na, és itt meg az Escape az vonzó, fogalmazunk így. Ja. Tetszik a körünk. Hadd nézzem. Dobókockás. Wow. És ez meg a Riddlernek a... Hát csak gondoltam, hogy kreatív leszek, és ide már csak egy pont jönne, akkor mi lenne, ha kérdőjel lenne belőle. De ismered a Batmanből a Riddlert? Nem? Nem, pedig amúgy tökre szeretem a DC-t megismerni, meg ilyenek, nem tudom az egész DC világot. Ja, az jó. Hát a Riddler, aki ilyen nyilván egy pszichopata, mint a többiek, és neki vannak ilyen mindenféle ilyen halálos rejtvényei. Aha. És akkor neki egy ilyen kérdőjel mindig a jele. Ismered a Sandman-t? Sandman? Igen. Nagyon ismerős. DC világában van. Ilyen homokember? Hát amúgy nem is. Ahhoz képest, hogy Sandman nem homokember, hanem ilyen az álomvilág uralkodója. Csak van az a képregény, amit olvasok. Aha. Hú, nem rémlik, csak a Scarecrow. Az is kicsit hasonló, hogy így beinjekcióz, és akkor így az elmédben vájkál, az is izgi. Facebookon fenn vagy, gondolom. Igen. És fenn van a telódon, mert nekem Igen, nincsen. csak nagyon kikapsz. Ja nem, majd így hátra lépek, így hátra teszem a kezem. És meg be is jelölhetsz most, gondolod? És Kovács Bálint. Abból biztos sok lesz. Igen, de általában meg szokott kerülni. Neked is angol nyelvű, helyes. Jól beszélsz angolul? Igen, C1 felsőfokú, vagy Ah. hogy hívják? Igen, C1 és Ez vagyok. ad fenn. Na jó van, akkor adok egy ölelést, aztán majd megbeszéljük. Olyan följött az a szivacs a földön. Nekem annyira zavar. Spanyolok kimászoltam. Igen. Na jó, van, örültem akkor. Szép napot neked. Megbeszéljük, szia!